Uram, ki fönt az égben, lakozol fényességben, gyújtsd föl szent tüzedet az emberek szívében, az emberek agyára, árazd el bölcsességet, értsék meg valahára, mi végből van az élet. Arasznyi kis idő csak, mely ajtódig vezet, de előre csak a jó visz, a gonosz visszavet. Legyen megint a pannóniai Szaváriában 316 táján megszületett Márton, a középkor nagyhírű szentje. A lovakkor őt teljesen magáénak érzi, hiszen katona volt, mielőtt a seregek urának hívását meghallotta volna. Valamikor régen élt egy kisfiú, akit Mártonnak hívtak. Apjának minden vágya az volt, hogy a fia a császári hadseregben szolgálhasson. 15 évesen be is járt a császári hadseregben. Hűen szolgált, minden egy hideg téli napon a lovával, ám ilyen felé haladva hirtelen megpillantott valamit az út szélén. Ahogy közelebb jött, látta, hogy egy félmeztelen ember fekszik ott. Jó uram, szegény ember vagyok én, nincsen semmi ennivaló. Nagyon fázom, kérlek segíts rajta. Nincsen nekem semmim, csak ez a darab kenyerem, de ezt szívesen megosztom veled. Köszönöm jóságodat, uram, az ételmit adtál, nem csak éhségem csillapítja, de kissé fel is melegít. De Márton jól látta, hogy a kenyér kevés, melege nem óvja meg a koldust attól, hogy megfagyjon. Tudom, mit kell tennem. Ketté vágom köpenyem, és az egyik felét átadom neked. És Márton gyengéd szeretettel ráterítette a fél köpenyét a didágő koldusra. Köszönöm jóságodat, uram, de jó meleg ez a köpeny, már nem is fázom, és nem is vagyok éhes. Hogy hívnak téged? Márton a nevem, és katona vagyok. Sietek, mert várnak már a társaim. Hálás kísérjen utalom. Mártonnak álmában megjelent egy angyal. Márton, őzetlen szereteted nem marad észrevétlen az Atya előtt. Jó cselekedeted jutalmaként betekinthetsz a mennyország kapuján. Ekkor Márton megpillantott akkor az égi birodalmat angyalokkal, csodálatos zenével, majd mennyei trónusának mindenség után. Mellette pedig megjelent Jézus Krisztus, akinek a vállán a koldusnak előtt kettévágott köpeny volt. A katonában megszólaló krisztusi szeretet ráébresztette Mártont arra, hogy melyik utat kell választania. Jobban szerette az embereket, nagyobb önzetlenség volt benne annál, mint hogy továbbra is a császárt szolgálja. Elbocsátását kérte, de a császár ezt zsávaságnak bélyegezte. Ekkor Márton fegyvertelenül a csatasor élére át, s Jézus nevében sietetlenül átfutott az ellenség sorain. Uram, ki fönt az égben, lakozol fényességben, gyújtsd föl szent tüzedet az emberek szívében. Egyszer az úton tolvajok támadták meg őt, de Márton semmit sem tért. Még meg is kérdezték tőle, miért nem tért. Ő ezt válaszolta, mert nekem oly uram vagyon, aki soha el nem hagy engem nagyobb szükségeimben. Majd beszélni kezdett nekik Jézusról, és a tolvajok közül egy Jézus ítélet ért, és később szerzetes lett. Sok ember lett keresztény Szent Márton példájának hatására, mert olyan egyszerű, alázatos és Istennek tetsző életet élt. Isten erejével halottakat támasztott föl, betegeket gyógyított meg, hasonlóan Jézushoz. Egyszer egy megnyílt lyukat látott, és így szólt. Ez az állat már betöltötte az evangélium parancsát, mert 2 ruhája volt, és egyiket annak adta, akinek nincs. Egy alkalommal egy szegény, mezítelen ember alamizsnát kért Márton püspöktől. Ő éppen miséhez készülődött. Elküldött egy embert, hogy hozzon a szegénynek ruhát. Míg az ember oda volt, Szent Márton levette a saját ruháját, és szegénynek adta. Hozott ruhát vette magára,
De az rövid volt rá, s a mise alatt, hogy Jézus testét fölemelte, kilátszott karja. Ekkor angyalok jelentek meg, s karját aranyos kendőkkel fedték be. Nagy világosság támad, s a fényes csillag jelent meg a szent feje fölött. E csodát sokan látták a templomban. Egyszer egy leprás embert megcsókol, s az rögtön meggyógyult. Egy alkalommal pogányok közé került, s azok meg akarták ölni. Mint a sátán Jézus, ők is megkísértették e szavakkal. Itt van ez a fa, ezt most kidöntjük. Ha valóban olyan hatalmas a te Istened, állj alája, és ő majd megment téged. S vágni kezdték a fát. Először Márton felé dőlt, de egyszer csak irányt váltott, s a másik oldalra zuhant le, ahol a pogányok álltak. Sokan meghaltak, s aki életben marad, látva a csodát Jézus ítéletét. Sehol még annyi színes, nagy álom nem fakadt, s árvábbak profétáid sehol nem voltanak. Sehol annyi virág, és sehol annyi bánat. Szeresd jobban, Uram, az én szegény hazámat, már megtagadtak tőlem a békét s kenyeret. Engem sújtasz, Uram, amikor ők vered, mert népem fajtám véren, fájdalma bennem ég. Szánd meg, Uram Isten, Attila nemzetét, adj békés aratást sok vérvetés nyomán. Nyugodjék meg kezed, gondverte otthonán, s ha áldásod e földön elért kicsit nagyot, jussak eszedbe én is, ki bujdosó vagyok. A Kárpátok alatt, ahol apáim éltek, rendelj ki nékem is egy csöndes menedéket, csak akkora legyen, hogy elférjek én s a béke nézzen az ablakon.